szájnak, és utóbbi egy hónapban én azt csináltam, hogy kicsit, amit a prezident tartva, egy CI-szerre próbáltam felállítani, egy kis szegény ember vízzel fölt jelleggel, saját ágyvászmány azt is, hogyha szeretem a valami azt elkezdem használni, ami segít a kódminőséget javítani. Itt lehet látni, hogy mit szerettük volna elérni, mindenféle metrikán keresztül mérjük a kódunk minőségét, kilóra mennyi kódunk van, milyen desk coverage van, és ilyesmik. És hát ehhez még szerettük volna azt, hogyha mi is amúgy jól működő eszközeink automatizálva is tudnak működni ezek után. Többek között az, hogy a megrendelőink felé nagyon könnyen ki tudjuk hozni az új alkalmazásnak a beta változatát, és ezt könnyen tudják deployolni a saját eszközükre, akár minden egyes build-re, ahogy szeretnénk. És ezen túl még persze szeretjük volna, ha meglepő eszközeinkkel úgy integrálódik a Redmine-ba, hogy riportokat onnan könnyen tudjuk olvasni, illetve mondjuk a megfelelő issue-k azok valahogy visszalinkelődjenek a Jenkins-ba, amikor használunk. És akár is kérdettünk oda, hogy nagyjából ez mit kellett, ugye, hogy ez egy iOS-es projekt, ezért nyilvánvalóan kell hozzá valamilyen Mac hardware, illetve ez megfelelő fejlesztő környezet, szinkszó természetesen, névi kiegészítéssel, illetve hát valamilyen source code management rendszer, ahonnan majd a CI ki fogja olvasni a projektünket. És jutottunk oda, hogy mit használunk el, mi egy open source CI szervet használtunk, a Jenkins-t, régen Hudson-nak hívták, ezt mi ilyen mini clusternek használjuk, egyetlen egyetlen nódunk van benne, de amúgy standalone-ba is lehetne használni, ezt későbbiekben szeretnénk bővíteni, ezért döntöttünk már most ennél az architektúránál, illetve néhány plugin kellett a dologhoz, használunk egy Xcode plugin-t, ami segít a command line build-elés konfigurálásával, illetve jó pár result publisher plugin-t, ami a végén ilyen csicsás kis diagramokat csinál a megfelelő mutatókból. És akkor elértünk oda, hogy miért is nehéz az iOS alatt, legalábbis nekünk miért volt problémás, mert hogy ugye iOS alatt Objective-C-ben programozunk, és ehhez viszonylag kevés olyan kódanalízis túl áll rendelkezésre, ami megfelelően használható, amit találtuk el, nagyon örültünk, hogy működik. Van némi fény az adott végén, mert mostanában úgy tűnik, hogy ebben a iOS fejlesztők is elkezdtek el CI irányba elmenni, úgyhogy úgy tűnik, hogy lesz például egy Sonar plugin Xcode-hoz, de egyelőre ezek még nem működnek megfelelően. Másik gond az Xcode, aminek a command line használata volt, hogy alapvetően a Xcode-ot azt grafikus interfészre használjuk, elég sok egyszer típus hülyeség jött elő, amivel nem tudtunk mit kezdeni, és minden egyes új verzióban egyre több és több jött elő. És hát volt egy szívás, ezekre már kisebb érek, ha majd gondoljátok el mesélettől a sörzésre. Jó, aztán bemutatnék egy ilyen nagyon-nagyon minimál tutoriát, hogy mit tettünk össze. Így fog kinézni nagyjából a kész kis test projektünknek a dashboardja. Ehhez először is kell egy kis test projekt. Ez egy ilyen minimál kis iPhone alkalmazás, ami égvilágon semmit sem tud, viszont van benne egy unit test. Bele van integrálva ez a testfájt, amit a beta teszteléshez használunk, némi bőrcetting állítás van, ezt szintén nem részletezném most. És akkor ezt kell nekünk egy Jenkins tesztcsapat létrehozni, amiben elkezdjük bekonfigurálni a különböző kódanalízis és túlokat, amiket ugye egyenként összevadászni a netről. Ezek után jött egy nagy szívás, hogy hogyan utassunk unit teszteket online-ban, mert meglepő oldalás sajnos egyáltalán nem volt triviális feladat, mai napig nem az. Gyakorlatilag integrációs teszteket most se tudunk még futtatni megfelelően a CI-ból, csak a logikai teszteket, de ezzel is megszenvedtünk, és ezzel még lesz egy dolgunk. Kapka bridge-et tudunk már csinálni, azt itt alul lehet látni. És ha minden sikerült, akkor szépen az egészet toljuk ki a testflight-ra előtte, a verziót megadunk SPM-ben, és a végén ezzel a curl script-tel kitoljuk a megfelelő szerverre, ahonnan már a tesztfájt átveszi a stafétát. Tehát az egész folyamatnak a végén gyakorlatilag odáig jutottunk, miért nagyon örülök egy kis fejlesztő cégként, hogy Jenkins-ben gyakorlatilag egy gombot kell megnyomni a fejlesztőnek, és innen lefut az összes teszt, és hogyha minden jó vagy, akkor a teszt
tudják is teszteni az alkalmazást. Úgyhogy nagyjából ennyiről lenne szó. Ha van valami kérdés, akkor nyugodtan. Tehát az volt a kérdés, hogy van valami UI tesztelési módszer. Jelenleg még nincsen, elvileg megoldható. Mondom, ez egy nagyjából egy hónapos ilyen partizán munka volt Philip Meddig részéről, úgyhogy nem teljesen tudom még, hogy ez hogy van, de amit láttam eddig, az elképzelhető, hogy ebbe az irányba is el tudunk megmenni. Igen? Mivel egyelőre erre még nincs szó, tehát ezzel nincsen gond, de ugyanakkor én ezt már mondtam, hogy egy ilyen master state architektúrában a Jenkins kutatva nálunk, tehát adott esetben be tudunk állítani még egy szervert, hogyha szükséges, akkor párhuzamosíthatóak ezek a buildek. Úgyhogy én azt mondtam, hogy ezt valószínűleg meg fogja oldani. Elvileg a build folyamatát is szét lehet szedni több gépre, hogyha azt akarjuk, hogy egy-egy build gyorsra lemenjen, de itt még nem tartunk. Hát jelenleg igen, úgy gondoljuk, hogy ez a biztos. Valaki? Még? Igen? Én használtam Jenkins-tel, tudom miért telepítettem és lefordítanám a többieknek, akik esetleg vannak olyan emberek, akik ilyet nem használtak, hogy ez mégis mi volt. Mert pedig több volt benne az olyan szó, amit a Jenkins-tel használok értenek, mint amit nem. Aha, értem. Tehát ez egész videó volt, jó? Tehát foglaljuk össze egy mondatot az előadást, erre gondolsz? Ami nem tartalmaz a Jenkins menüpultjainak, gombjainak, illetve a tartalmaz. Jó, tehát ez arra való nekünk, hogy borzasztóan könnyen tudjuk a kedves felhasználóinknak a minőségi kódot kiszállítani, és lássuk folyamatosan, hogy a mi kis alkalmazásunk azért a milyen egészségi állapotnak görben. Egészen egyszerűen fogalmazom. Még egy kérdés van. Nincs. Van, akkor köszönöm.